Szevasztok, srácok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk az Alaskan Track következő részében. Igazából eddig egy rész volt, úgyhogy hát mondjuk azt, hogy eléggé az elején vagyunk a dolognak, viszont most arra gondoltam, hogy legyen egy. Két hete volt nagyjából videó ezen a csatornán, úgyhogy megérett a világ a pusztulásra, ami azt illeti. Kéne nekünk fényeket bekapcsolni, mert nem nagyon van. Nem ezzel kell. Jesszus, nem is ezzel. Mivel kell? Vajon fény? Aha. Ja, ennyi így az összfényünk. Oké. Okay. Akkor viszont rohadtul kéne tudnunk, hogy hol tudunk először is kimenni. Na, mutasd csak. Azt mondja... Á, ott! Elhagytuk, baszki! El kell mennünk szervizbe, srácok, nincsen fényünk. De hol lehet egyáltalán szervizelni az autót? Gondolom, vannak ilyen szervizek, csak hogy itt jelenleg hol lehet, mert szerintem nem nagyon van itt semmi sem. Hú, ezer éve nem vettem fel gameplay videót, nagyjából két hete volt ennek, volt bármiféle, úgyhogy kicsit itt vissza kell szoknom. Na várjatok! Először is, nincs itt egy szerviz? Azt mondja, hogy... Hát itt nem van nagyon. Ezt szépen elmondtuk, úgyhogy most elengedjük, nem kell azt megcsinálni. Na, egy fuvart azért nézünk, és akkor utána meg beszélgetünk. Azt mondja, 1700 dollár, lőjük csak be azt, menjünk csak oda. Még az a baj, hogy csak ilyen csicskamelókat tudunk vállalni. De hát ez van. Azt kell elvállalnunk, amink van. Hoppá, várjál, mert fáradtak is vagyunk. Nem érdekel minket, srácok. Mi van akkor, hogyha fáradt vagy? Eridjé. Na, szóval, mikor lesz RP? Srácok, majd lesz, hogyha úgy áll a napsütése és a fények. Mikor lesz podcast? Az is akkor lesz, hogyha lesz. Viccet félretéve. Először is RP. Lesz majd, srácok, nyugodjatok meg. Azóta egész egyszerűen nem vettem fel RP videót. Úgyhogy igen. Viszont kell, mert hogy az a helyzet, hogy rohadtul kell nekünk egyrészt egy nyomvat autó is már. Te meg miért nem mész? Hát nehogy jöjjön valaki szembe, az úgy baj. Szóval, hogy... Na várjatok, kielőzzük. Hetesbe. Rohadjál meg. Szóval lesz majd RP videó, egy kis türelmet kérek, aztán majd érkezünk, hogyha úgy alakul. Aztán, podcast mikor lesz? Podcast is úgy lesz, hogy akkor lesz, hogyha úgy lesz témánk. Tehát nincs semmi, ezt megbeszéltük az Istivel, hogy jelenleg olyan uborka szezon van téma ügyileg, hogy egész egyszerűen nem tudunk úgy miről csinálni, mert nincs téma hozzá. Hogyha lesz, akkor podcast is lesz. Ilyen egyszerű. Mindent elmondtam, ami ilyen témával kapcsolatos. Szerintem igen. Mondd, hogy lefordulsz. Nagyon jó. Várjatok, csak közben ide jövünk. Azt mondja, hogy... Opa, várjál. Na, eridjetek hátulról. Nagyon jó, és mi ide jövünk. Szerintem. És itt a fószerrel kell beszélnünk, ugye? Na. Rotyogtassuk csak azt a kézit. Hát nem rotyogtattuk. Mi van? Már éhes is vagyok? Persze, hogy éhes is vagyok. Mindjárt elalszok. Jó munkaerő vagyok. Jövök dolgozni. Jó napot kívánok. Azt mondja, hogy az nem. Az lesz a miénk akkor. Hát jó hosszú fuvar. Mindegy. Azt szerintem el fogunk aludni amúgy. Transport auto parts to Timmy's workshop. Oké, hol van a mi kis izénk? Amit fel kéne vennünk. Ott van hátul. Na, úgyhogy zajlik itt az élet, srácok, meg ilyesmi. Viszont hát az a helyzet, hogy a gameplay csatorna kicsit így az elmúlt időben a háttérbe szorult. Egész egyszerűen ez egy olyan dolog, és úgy képzeljétek el. Várjál csak, mert így akkor rá tudunk szépen tolatni. Tehát úgy képzeljétek el ezt az egészet, hogy évek óta csinálsz valamit. Az van olyan, amikor ahhoz már jelenleg annyira nincsen kedved. És akkor kell egy kis kihagyás. Teljesen mindegy amúgy, hogy miről beszélünk. Kell egy kis kihagyás. Ó, de még milyen tökéletesen.
Jó az úgy, nem? Figyelj, amíg zölden jelz, szerintem baj nincsen. És akkor leállítjuk. Kézit behúzzuk. Azt akkor kiszállás. Mondom, kézit behúzzuk, jó napot kívánok. Nagyon jó. És akkor most van kiszállás. És akkor ugye szokásos menet ügyileg. Jesszusom! Hát beszartam, hallod, olyan hangja volt. Oké, és akkor a kábeleket, azokat pedig szépen megfogjuk. Zöldet a zölddel, oda bele. Ujjajajaj. Nagyon jó. Pirosat is megfogjuk. Azt is felcupákoljuk. Odája. Nagyon patika. És akkor még ezt kell felhúznunk. Igen. Hogyan van ez? Elfelejtettük. Up. Nagyon jó. Tökig. Successfully van. Akkor mehetünk, ugye? Minden be van dugva. Szerintem mehetünk. Akkor nézzük az útvonalat. Ha nem is megyünk olyan nagyon messze. Na, hát csak nem alszunk el addig, ami azt illeti. Tükrök már nem kellenek. Hogy? Hol megyünk ki? Az még egy jó kérdés. Valahol itt jöttünk be. Igen, akkor arra. Na, úgyhogy, srácok, az a helyzet, hogy hogy vannak ilyen szakaszok úgy az életben, amikor nincs kedved bizonyos dolgokhoz, és akkor nem szabad erőltetni, mert abból nem lesz semmi jó. Úgyhogy pontosan emiatt nem volt, mielőtt itt lándzsára akasztanátok. Mi van? Valami dudált. Úgyhogy, igen, ennyi. Aztán amúgy mi van? Hát a Teslával mókulok. Egész sok dolog kerül bele, meg ilyesmi, és azokat a videókat igyekszem felvenni, meg kicsit bonyolult. Most is kiment egy videó valamelyik nap. Hú, de korog a gyomrom, hallod? Most is... Ne ásítozzá! Most is kiment egy videó, és akkor... Ó, hát kaptam már kommentbe, hogy... Hát ilyen sokszor tölteni, mert az volt az alapkoncepció, hogy hazáig megyek vele, és akkor töltögetem. Na most meg tudtam volna ezt csinálni egyetlen egy 15 perces töltéssel is, de én úgy voltam vele, mivel hajnal 5 van, ezért nyilván az ember megissza az első kávét, meg fog állni kajálni, meg fog állni pislantani, tehát nem töltöm tele, és valami 50%-ról indultunk kb. És akkor egyből jött kommentbe. Au, tehát ez az autó, hát ez milyen... Jesszusom, mi volt ez a lag? Ez milyen autó, hát ennyit kell megállni tölteni? A hülyének nem jut eszébe, hogyha mondjuk... Hogyha tele töltöm, akkor lehet, hogy nem erről van szó, vagy tele... tele töltöm, ja. Úgyhogy az a helyzet, hogy... kell megint csinálnom majd egy... Hát de csak egy ilyen... Majd megmutatom, hogy... Meg lehet csinálni egy töltéssel is, csak ahhoz... 100%-ra kell tölteni. Úgyhogy, ja, meg fogom csinálni, mert ez így kicsit így bántja az igazságérzetemet. Ezen kívül egész sok minden van. Nem tudom, hogy mennyire vágjátok, ugye az autókozmetikát is már mondtam így egy-egy videóban, persze nem gameplayben, de attól függetlenül lehet tudjátok, hogy szeretnénk itt kint csinálni, és ehhez kapcsolódóan is haladunk, csinálgatjuk a dolgokat, hogy ez megalakuljon. Jesszusom, hát így nem fogunk látni. De megyünk képzésre is, szóval eléggé feszített a tempó, meg hát persze mellette csinálgatjuk az RP szervert is, úgyhogy úgyhogy igen, egyébként jövő héten pont fogunk találkozni Istivel, úgyhogy még az sincs el, hogy most azért, mert nincsen podcast, ezért ne lenne közös videó, lesz az ő csatornájára is fog egy kimenni, meg az enyémre is, mert hogy személyesen fogunk találkozni, és akkor ott ezt meg tudjuk ejteni. Úgyhogy nagyon röviden, hirtelennyében ennyi, ami így aktuális információ. Picit itt félreállok, srácok, az út szélén, mert hozok be vizet, és akkor folytatjuk tovább a csevegést. Egy kis türelmet kérnék. Ez hülye, hallott? Korog a gyomra, minden baja van. Hát nehogy már ennyire nuni legyen. Nem jön senki, ugye?
Na, itt is vagyok, srácok. Ja, nem is tudom, hogy mivel kéne folytatnom, mert azért tényleg van sok minden, amit így jó lenne megosztani veletek. Fogunk költözni is. Mi meglepő módon. Röviden igazából azért attól még, hogy Salzburg mellett lakunk, nagyon messze van, tehát minden, értitek, tehát 40 percre van Salzburg, szóval közelebb akarunk költözni. Úgyhogy ez is lesz ebben az évben még, és ezt is szervezni. Aztán egy csomó, tudjátok, van olyan szakasz biztos nektek is az életetekben, hogy összegyűlik egy csomó cucc, amit nem használtok. És ezeket megpróbáljátok így vagy úgy eladni. Na most, itt hatványozott a dolog, mert hogy nekem rengeteg olyan cuccom, értitek, ilyen bukós isak. Ilyen cuccokból annyi minden összegyűjt, hogy ezeket szépen lefotózgatni, fölrakosgatni, szóval egy ilyen nagyon szanálási szakasz is van így az életben, mert hát az ember nyilván majd úgy szeretne elköltözni, hogy minden felesleges cucctól megszabadul. Úgyhogy atom ilyen fura dolgok történnek. Aztán az edzésre is próbál az ember törekedni. 27 éves leszek ebben az évben, srácok. Ami azért már, nem azt mondom, persze nem öreg. Hülye állat! Nem azt mondom, hogy öreg leszek. Csak hogy azért most már az ember nem úgy fogy, ahogy azt mondjuk 20 évesen automatikusan megtette a tested. Szóval igen, azt mondja, hogy ennünk kéne valamit. Ajaj. Szóval, hogy rohadtul ennünk kéne valamit, srácok, mert ha nem eszünk, akkor meg fogunk halni. Mindegy, kibírjuk. Szóval azzal is egész sok mindent kell tenni, hogy azért, na hát most el tudsz hízni könnyen, és ezt jó lenne leadni. És tudod, minden nap így fogassam a hasam, hogy na basszus, azért itt most már rendes zsír van, ezt valahogy le kéne adni. Úgyhogy próbálom így összeszedni magam. Valahogy az évem az arról szól, ez az évem, hogy ilyen összeszedős év. Hogy így minden téren akarod magad stabilizálni, eddig elkezd esni az eső. Ajaj. Elkezd esni az eső, és még... Hát menjél már az anyádba, hát! Húzzál már innen! Hát nem hiszem el! Ó, azt meg a kargó is megsérült. Azt most már egy lámpánk sincsen. Nagyon jó! Szóval igen, úgy megpróbálom magam összeszedni így minden, az élet minden terén. Úgyhogy valahogy erről szól az autó, meg picit így az elektromos autózásba így belekostolván. Az a helyzet, hogy én ezzel valamilyen szinten szeretnék foglalkozni is, mert számomra tök érdekes, illetve mindig is érdekelt az elektromos autózás, aki nézte a régi videóimat, az pontosan tudja. Hát remélem nem most sötétedik be. Azt sem tudom, 2 óra 42? Na de most ez milyen 2 óra 42? Hát mert ez simán lehetne éjszaka is. Úgyhogy igen, így picit így jobban megpróbálok bele mélyülni az elektromos autózásba, mert hát tudom, hogy sokan úgy vannak vele, hogy ez ilyen ördögtől való dolog. Nem az. Tehát számomra nem az. Úgyhogy igen, úgy az érdeklődési köröm. Hát ez is fékezik, az összes ilyen zöld autó fékezik folyamatosan. Mindjárt elalszunk, srácok, már minden bajunk van. Hallod, itt baj lesz. Szóval az a büdös nagy helyzet, hogy úgy lehet öregszem, vagy mit tudom én, de így az érdeklődési köröm így elkezdett így más irányokba is elmenni. Úgyhogy igyekszem. Igazából mondhatnám azt is, hogy éjjel-nappal FIFA videókat csinálok, meg olyan videókat, amiket szeretnétek. Csak tudod, úgy vagyok vele, hogy engem egy picit mostanában más érdekel. Nem akarom magam ezzel szembe köpni, hogy
hiába akkor is izé, ugyanazt csinálom, ami a rég bevált, megszokott izé, mert úgy érzem, hogy picit más irányokba szeretnék főként elmenni. Úgyhogy ilyen egész érdekes dolgok történnek velem. Viszont ez így nekem jó jelenleg, hogy tudok ezekkel a számomra fontos dolgokkal foglalkozni. Illetve hát azért azt mondom, hogyha megnézitek például a főcsatornámat, azért ezek az elektromos autós videók, Jézusom, azt hittem elalszok. Hiába elvileg senki nem szereti, mégis sokan többen nézik, mint az előző bármilyen videómat, tehát igen, na most mi ide jövünk? Várjatok csak. Mi van? Mi most oda miért jövünk? Na várjál, mi van itt? Most ez itt mi? Azt mondja, hogy Timmy's Workshop. Ez lenne a Timmy's Workshop? Hát ez hülye. És le akar... Na hát itt kéne megfordulni, a szevasz, ide érünk, nem? Na várjál csak. Hát mondjuk itt rohadtul nem fordulunk meg. Egyébként kéne egy kis izé nekünk. Nem ez? Nem is ez? Aj, nem ez? Vajon mire lehet állítva a párgom? Na jó, ezeket majd át kell néznem. Nem itt kéne gyakorolnom. Szóval igen, ezáltal, hogy így más dolgok érdekelnek, így az elektromos autózás. Ajaj, úgy látom, hogy titeket is mozgat valamilyen szinten biztosan. Na várjál, itt mi meg tudunk ám pördülni. Ó, itt már csak izé van. Adjuk már, persze, majd körbe megyünk. Hülye vagy. Így né. Úgyhogy srácok, elnézést kérek azért, hogyha valakinek csalódás az, hogy picit kevesebb gameplayek vannak. Megmondom őszintén, hogy most ezt így meg kell érteni, hogy ez így bennem így alakult. Viszont RP-t azt szeretnék csinálni, csak próbálom nem laposra megcsinálni, habár jelenleg még kéne dolgoznom, mert nem tudom, hogy emlékeztek-e, de ott akadtunk el, hogy nincsen autónk, és még mindig nincsen autónk, úgyhogy azt legalább le kéne hoznunk. Aztán utána már izgalmasodhatna a dolog. Csak legyen valami nyomvat. Nem nagyon erre megyünk, igaz? Fú, na jó. Ajaj, mindjárt is alszunk. Kéne egy rohadt alvás, szervíz, egész sok minden. És ide hozzuk? Csak így simán? Ez lenne itt a Timmy's Workshop. Hát ez aztán tényleg workshop, jó gyerek. Hát nem látunk semmit. Ó, te fiú. Hát ez itt mi? Ha most beszarok, hogyha tényleg csak így ide kell hoznunk. Nehogy gyere, ne gyere, ne gyere, hülye gyerek, hát próbálok beállni. Hát ez hülye, hallod. Hát nem látunk semmit. Húzzál onnan! Ha menj már onnan az anyádba! Ha most mit csináljak vele? Na jó, nekünk fixen ide kellett hoznunk. Ha nézd meg! Hát takarodj már! És mi lesz? Neki megyek, mert mit csináljak? Húzz az anyádba! Most nézd meg, nem tudom ellökni. Na jó, el kéne őket talán engednem. Aztán akkor majd csak átengednek. Na menjetek! De miért a seggembe jössz bele, hát nem... Fú, azért vannak gyerekbetegségei ennek a játéknak még. Hát hallod? Jó, lejövök ide, csak menjetek már! Az Isten áldjon meg titek. És nézd meg, megáll a hülye barma! Hát nem látod, hogy az esőbe, bazd meg, nem tudok máshogy menni! Mondjuk ide is behozhatjuk. Akkor lehet nem is oda kellett, ugye? Haha! Na várjál csak! Figyelj csak oda! Ide? Így? Hát mondjuk jogos. Csak jó lenne látni valamit. Na jó, egy szervízbe el kell mennünk. Gyerekek! Mit összeszerencsétlenkedek én itt? Uha! Oké. Rotyogtasd!
Mondtad jó? Most nem fogunk semmit látni. Legalább egy nyomva zseblámpánk lenne. Ez itt nem jó. Ez itt nem jó. Várjál. Ú, de sötét van. De hallod, itt éjjel-nappal mindig sötét van. Tehát teljesen mindegy. Oké, azt se látom, hogy alá van a forgatva, vagy nincs. Ha persze, aludjál el! Fú, srácok, ez kicsit így agyfaszra sikerült ez a... ez az alakításunk. Ah! Stop it! Na várjál csak. Most akkor beszállunk. Nagyon jó. Kézi. Motor leáll. Exit. Ú, gyerekek, minden bajunk van. Csoda, hogy nem haltunk még meg. Ezt le kéne tennünk. Aha. Mutasd. Ezt letesszük. Szóval, srácok, összességében ezt próbáltam úgy csinálni ezt a videót, hogy majd azért látjátok, hogy itt vagyok, jelen vagyok, csak mostanság, mert ezek nincsen zseblámpák. Mostanság más dolgok is érdekelnek, és kicsit ugye a jó idő, meg így az autózás így meghozta a kedvemet azzal kapcsolatosan, hogy csináljak mást is. Úgyhogy ennek én tök örülök, na most, hogy ezt hova kéne tenni? Aha, oda. Meg tudod azt, hogy kicsit kimozdulsz így a házból, és közben ugyanúgy csinálok videókat, csak nem gameplayeket is. És a jó érzés, tudod. Úgyhogy összességében talán ez az, amit úgy igazán szerettem volna leközölni, hogy I'm here, csak picit máshogy. De mondom, ettől függetlenül majd rotyogunk. Na, kiállunk alóla. Kiengedjük a kézit. Nagyon jó. Szavaszt, mester. Hoztam. Nem. Jó, akkor így kellett csinálni. Csak egész érdekes volt, mert a zászlót azt... vagy azt csak úgy oda tette, random. Nem egészen értem. Na, úgyhogy srácok. Tudom, hogy kicsit ilyen keszekusza lett, elnézést. Lesznek gameplay videók, főként ugye RP inkább. Viszont, hogyha úgy hetente szeretnétek velem igazán találkozni, akkor mostanában a gameplay, vagy a főcsatornán találtok inkább meg. De igyekszem. Jó? Úgyhogy tali majd. Kövire! Hello, hello! Szevasztok, ha tetszett egy lájkot azért. Rotyogtassatok!